Ebben a videóban a Burda Style 2025. augusztusi számának a 104-es modelljét készítem el, ami egy A-vonalú rövid ruha, aminek az oldal varrásaiban zsebek találhatók. V-nyak kivágással rendelkezik, amit jól lehet variálni télen inggel párosítva, de meleg időben vékonyabb anyagból elkészítve újatlan ruhaként is kényelmesen viselhető. Az én verziómat őszies hangulatban készítettem el, így esett a választásom erre a kevert szálas gyapjú szövet anyagra középszürke színben. A szabásmintát 36-os méretben másoltam ki az újságból, amihez 1,5 méter anyagot vásároltam, ami 140 cm széles. Az anyagot miután beavattam, megszáradt és kivasaltam, ketté hajtottam úgy, hogy a mintáimat a hajtott oldalakhoz tudja majd igazítani. Mivel a ruhában nincsen cipzár, így az eleje és a háta mintát is egyben szabtam ki, tehát sem az eleje közepén, sem a háta közepén nincs hosszanti varrat. Ehhez fogom az anyag mindkét szövött szélét, és egymás felé hajtom őket a minta szélességének megfelelően. A szabás mintán néhány dolgot változtattam az eredeti modellhez képest, amik a következők. Az aljabőségből 3-3 cm-t vettem el, ugyanis ebből az anyagból, ami egy kicsit merev, nem tetszett ez a bőség. Ha vékonyabb anyaggal dolgoztok, mondjuk nyári ruhának szeretnétek ezt a modellt, akkor a bőség szerintem maradhat. A hónaj mélységét 3 cm-rel feljebb emeltem, az eleje és a háta mintán is. Az eleje mellszűkítőket is magasítottam 2 cm-rel, egy kicsit mélyítettem a V-nyak kivágáson, de ez ízléstől függ. A háta nyakkörbe tettem egy 1 cm-es szűkítőt, hogy a szépen ráfeküdjön majd a nyakamra, és az alja hosszát is kicsit rövidebbre vettem, de ez is természetesen ízléstől függ. Miután a módosításokkal megvoltam, 1 cm-es varrásszélességet tettem a mintára, és így szabtam körbe a darabot. Gombos tűztem a mintákat, figyelve arra, hogy az eleje és a háta közepe részek párhuzamosak legyenek az anyag szövött széleivel, majd körbe szabtam őket. A zseb részeiből összesen 4 darabot szabtam ki. A ruha belső eldolgozásához saját anyagából fogom elkészíteni a bélést, aminek a mintáin szintén elvégeztem a módosításokat, amit a ruhaszabás mintáján is elvégeztem. Tehát fentebb emeltem a hónajmélységet és a mellszűkítőt, a nyakkivágást mélyítettem, és hátra betettem egy 1 cm-es szűkítőt. A varrás első pontjaként férccel bejelöltem a szűkítők csúcsait és a szárait, és a zsebek pontjait. Ezeket a pontokat a szabásminta mind jelöli, szóval ne felejtsétek el őket átmásolni, amikor rajzoljátok a mintát. Ezután szétvágtam a férceket, hogy szét tudjam nyitni a darabokat, ugyanis egy előkészítő fázist fogok elvégezni méghozzá az ujjakörön, hogy az feszes maradjon és varráskor ne nyúljon meg. Ehhez levágtam egy 1 cm széles vetex csíkot, fontos, hogy ne legyen rugalmas ez a csík. Ilyet készen is tudtok vásárolni, de méretre kapható vetexből könnyedén le tudjátok vágni a szükséges mennyiséget. Elkezdtem rávasalni a csíkot az ívre, amit a vasaló melege miatt egy bizonyos fokig jól meg lehet formázni, szóval nem volt arra szükség, hogy bevágásokat tegyek rá. Az ujjaimmal igazítottam a vasaló alatt a csíkot, és így ragasztottam fel. Ezt a folyamatot elvégeztem a másik oldalon is, majd az eleje ujjakörön és a nyak részen is, elől és hátul is, és oda is tettem, ahová a zsebek fognak majd kerülni.
Ragasztás után a háta nyakkör szűkítőjével kezdtem a varrást. Én mindig a csúcstól indulok, helyezem a tűmet a csúcsba, és nem varrok vissza, hanem amikor végigvartam és elerősítettem a végét, akkor kézzel teszek egy csomót rá, mert így kisebb az esély arra, hogy a csúcsa hegyes marad a szűkítőnek. Bár ez az anyag nagyon jól formázható, de merevebb szöveteknél javaslom ezt a kézi csomózást. Miután ez készen van, hasonló módon összezártam a mellszűkítőket is. Ezután következhetett a zsebek elkészítése. Ehhez fogok egy zsebzsákot, ebben az esetben 4 egyforma részről van szó, szóval teljesen mindegy, melyiket teszitek oda. A ragasztást az anyag vissza oldalán végeztük, a zsebzsákot pedig az anyag színe felől illesztem. Figyelek az illesztési pontokra, hogy 1-1 centiméter legyen a jelölésem és a zsebzsák végei között, tehát hogy az túlérjen egy picit. Gombos tűzöm a részt, és ezután össze kell varni azokat. Elindulok az oldaltól, és az illesztési pontig varrok, majd emelem a varrógép talpát, és fordulok egyet az anyagon úgy, hogy a tű pontosan a csúcsban maradjon. Visszateszem a talpat, és levarrok a másik illesztési pontig, ahol megismétlem a fordítást, és elerősítem a véget. Ezeket a lépéseket elvégzem a másik oldalon is. Én magamnak 1 cm-esen mindig berajzolom a vonalat, amin varnom kell, így sokkal pontosabb lesz a végeredmény. Amikor ezzel is megvagyok, akkor egy hegyes ollóval bevágok a sarokig, hogy az ki tudjon majd fordulni, és a varrás szélességet illesztési ponttól illesztési pontig 1 mm-esen a varrattól letűzöm úgy, hogy az nyitott állapotban legyen. Ezután jöhet egy alapos fasalás, és a sarkokat kifordítom, és a zsebzsákot a ruha belseje felé fordítom. Most pedig fogom a másik zsebzsákot, és ráillesztem a párjára, hogy azok pontosan találkozzanak, majd az ívet 1 cm-es varrásszélességgel körbevarrom. A következő pont opcionális, ha rendelkeztek lok varrógéppel, akkor azzal is el lehet tisztázni a széleket, viszont ha egy professzionálisabb befejezést szeretnétek, akkor ferdepánttal vonjátok be a varrásszélességeket. Én béléselyemből szoktam elkészíteni őket, amihez 3 cm-es csíkot vágok le 45 fokos szögben az anyagból, amit ferdepánt készítőeszközzel formázok meg, és ezt applikálom rá a varrásszélességre. A ferdepánt felvarrásánál a trükk az, hogy amikor félbe van vasalva a pánt, akkor az egyik oldalnak kb. 1 mm-rel nagyobbnak kell lennie, mint a másiknak. A nagyobbik oldalnak kell alul lennie, így varráskor azt a gép biztosan be fogja fogni. Kezdőknek javaslom a fércelést ebben az esetben is. Ezt mind a 2 zsebbel el kell végezni. Amikor a zsebzsákok készen vannak, akkor hasonló módon el lehet tisztázni az oldalakat is elől és hátul is.
Most pedig rátérhetünk a bélésre. A videóban nem látszik, de a varrás előtt a teljes eleje és hát a bélés részt vetexsel erősítettem meg, hogy az tartást adjon majd a belső oldalnak. Ezt javaslom nektek is, miután ez megvan, jöhetnek a szűkítők és a vállak összevarrásai. A vállak összevarrását a ruha külső oldalán is elvégeztem, majd a bélés és a ruha részeit színnel szembefordítva egymásra helyezem. A nyakkör összevarrásával kezdem a folyamatot, amit a külső oldal felől fogok varni, ott, ahol a merevítő csíkot ragasztottam fel. 1 cm-es varrásszélességgel összevarrom azokat. Amikor a végkivágáshoz érek, akkor, ahogy korábban is tettük, emelem a talpat és fordítással segítem a munkámat, majd folytatom a varrást körben. A V-csúcsnál bevágást teszek, hogy ki tudjon fordulni majd a rész. Lerövidítem a varrásszélességet, hogy az körülbelül fél centiméteres legyen, és az ívre apró bevágásokat teszek. Ezután kifordítom a részt, és a bélés felé hajtva a varrásszélességet szintén 1 mm-esen letűzöm azt. Egy alapos vasolás után jöhet a szendvics módszer, tehát fogom a ruha egyik vállát, és azzal befedem a másik oldalt. Ennél a ruhánál kicsit nehezített a pálya, mert az anyag vastag, és a válpánt pedig csak 5 cm széles, szóval elég sok anyag torlódik fel majd kifordítás során. Tehát illesztem az íveket, az egyik oldal külső oldal ujjakörét, a hozzátartozó bélés ujjakörével, gombostűzöm azokat, és 1 cm-es varrásszélességgel összevarrom. A varrást most is a vetex csíkkal megerősített rész felől végzem. Ezután levágom a felesleges varrásszélességet, és apró bevágásokat teszek az ívhez, hogy az ki tudjon majd fordulni.
Most pedig ki lehet fordítani a részt, tehát át kell húzni a válpánton a teljes ruhát. Ahogy mondtam, ezen anyag esetében ez nem egy könnyű feladat. Minél vékonyabb az anyagotok és szélesebb a válpántja, annál egyszerűbb dolgotok lesz. Most pedig ugyanezeket a lépéseket elvégzem a másik oldallal is, közre fogom az éppen most összevart ujjakört, gombos tűzöm az íveket, és összevarrom azt, figyelve arra, hogy nehogy rávarjak a belső részre, tehát az ujjatokkal próbáljátok meg azt arrébb tolni a talp elől. Miután itt is rövidítettem a varrásszélességeket és bevágásokat tettem az ívre, ezt a részt is kifordítom. Most már a finishben vagyunk, össze kell varni a ruha oldalát, amit szintén 1 cm-es varrásszélességgel végzek. Figyelek arra, hogy nehogy rávarjak a zseb nyílására, így gombos tükkel rögzítem a részt, és az ujjaimmal eltolom az útból a zsebnyílást. Varrásnál arra is figyelek, hogy az ujjakör illesztései pontosan egymásra essenek, és így varrom végig a részt felülről indulva. Amikor ez megvan, akkor a bélés alja részét is eldolgozom ferdepánttal. Itt úgy éreztem, talán az a legegyszerűbb megoldás, ha visszabontok egy kicsit a bélés oldalán, és így vonom be a részt, mert ebben a formában nem egy ferdepánt kört kell felvarnom, hanem van egy eleje és egy végerészem, amit csak vissza kell zárnom, miután körbeértem. Így sokkal pontosabb az illesztés is. Utolsó pont az alja felhajtása, ahol szintén ferdepánttal dolgoztam el a részt, viszont itt nyitott állapotban vartam fel a részt. Színnel szembefordítva mentem körbe, majd befettem ezt a talpnyi varrásszélességet, és a pánt mellett letűztem, befogva alul a nyitott pántot. Gyorsításképpen én most géppel vartam fel a ruha alját, de ezt a műveletet kézzel is el lehet végezni, akkor még szebb lesz majd az eredmény. Utolsó pontként pedig az oldalvarrásba rögzítettem a bélés részét, hogy az ne mozduljon el majd viselés közben. És ezzel a ruha elkészült, remélem hasznosnak találtátok ezt a videót. Ha igen, akkor nekem ezt egy like megnyomásával jelezni tudjátok. Amennyiben elkészítenétek a ruhát, akkor tegeljetek be, és látni fogom a végeredményeket. Köszi, hogy itt voltatok és együtt voltunk, és találkozunk a következő epizódban. Ciao, ciao!